Két fiatal gondolt egy medészet, és belevágott a muzsikálás olykor gyötrelmes, olykor örömteli világába. Ki ne tervezné 15-16 évesen, hogy egyszer ünnepelt sztár lesz. Az a nem mindkettőjük életében fontos elem és kitörési lehetőség. Nem bírom nélküled, szükségem van rád, kedvesem. Nélküled minden percem csak gyötrelem. A szívem fáj érted, nem bírlak feledni téged. Az életem nélküled értelmetlen. A közös muzsikálás ötlete Mario Sultano ötlete volt. Volt ez a dal, ez egy külföldi feldolgozás, külföldi dal. Volt ez a dal, aztán igazából elsőnek úgy terveztem, hogy szólóban csinálom meg. Aztán igazából a Robertával mi terveztük régebb óta, hogy csinálunk egy közös dalt. Aztán igazából az ötlet az enyém volt, hogy csinálunk egy közös dalt. Aztán jött az ötlet, aztán megbeszéltük a Robertával, hogy csinálunk egy közös dalt. Aztán így összehoztuk. Örültem neki, hogy felkért énekelni. Én a szöveget azt én írtam, a klipet is én terveztem. És meg hogy kell lesz, az életem csak veled teljes. Nem élek nélküled, nem bírom nélküled. És meg hogy kell lesz, az életem csak veled teljes. Nem élek nélküled. Nem haragszom én te rád, csak fáj, hogy csúnyán becsaptál. A bálladon felküld egy másik lány. Nagy fájdalmat okoztál, de szerelmünk lángol tovább. Életem végéig várok rád. Nincsen az a pénz, amiért rólad lemondanék. Számomra te vagy a rem és a fény. Ha neved dudolom, csak ott ég az ajkamon. Megfogtál az első pillanattól. Roberta gyerekkora óta énekelhet. Szereti ősei muzsikáját épp úgy, mint a popzenét. Ha te tudnád, amit én, azt is egyénibe énekeltem, meg az első dalom, a Csiki Csiki, azt is egyénibe énekeltem. Énekesnő akarok lenni, mondja tűzzel a szemében. Szívemnek mélyén őrzöm a nevedet, és soha nem feledem. Amit tettem, az bocsásd meg nekem. Tudom, megbántottalak tégedet, és megbántam már 100-szor, hogy komolyan nem vettelek. Mert azt hittem, hogy csak játszol én velem, de most már tudom, hogy ez igazi szerelem. Csak is miattad csináltam ezt. Mondd meg, miért mondtad azt, hogy már nem szeretsz. Miattad engedtem a kísértésnek. Gondoltam, vége van a nagy szerelemnek. Ne hidd, hogy ez nem a te hibád is. Amit csináltál velem nem normális. Mindenkinek megvan az egyéni stílusa. Én személy szerint igazából én R&B stílusban vagyok. Azt a stílust képviselem, azt követem. Úgyhogy én igen, R&B-ben. Kisebb egészséges lámpaláz mindenkiben van, én úgy gondolom. De ezt le lehet küzdeni. Mit kell hozzá? Elszántság, önbizalom. Nem bírom nélküled, és meg hogy kell lesz. Az életem csak veled teljes, nem élek nélküled. Nem bírom nélküled, és meg hogy kell lesz. Az életem csak veled teljes, nem élek nélküled. Nem bírom nélküled, és meg hogy kell lesz. Az életem csak veled teljes, nem élek nélküled. A Nélküled már meghozta a maga sikerét, és arra ösztönzi Mariót, hogy további dalokat készítsen. Folyamatban van több dalom is. Klippekkel tervezem őket, így van. Hát csak várjuk a jó időt. Aztán jönnek a klippek. Mi ezt szórakozásnak fogjuk föl igazából, és hát persze ezt az emberek miatt csináljuk, az emberekért csináljuk, értük vagyunk, és hát nekik csináljuk, hogy szórakoztassuk őket.